Ja, sziasztok srácok! Szóval ebben a mai videóban amúgy csak meg akarom mondani, hogy megpróbálunk lopni public serveren. Hát remélem sikerülni fog, és ha még nem tettétek meg, iratkozzatok fel mindenképpen. Most várunk. Hát, hogy a 2 perc alatt nem jön össze. Vagyis már csak 1 percig maradt. Addig nem jön össze sajnos. Akkor próbáljunk egy ilyet. Legalább ez is valami lelkes a videót nézik. Hogy lopok egy bőrötet. Trippi troppi, avocadini antilopini, svinina bomba, giraffa celeste. Bambini crostini, toiletto focaccino, alpa di ferro, Dick. cacto hippopotamo, Ezek liri, nubini pizzanini, Trippi troppi. És ahol basic-ot mutatok. Csak most nem ezen a... Liri lilla rila. Csak most nem ezen az akkon vannak a cuccaim. svinina bomba. Várjátok srácok, megpróbálom ellopni. Hát nem sikerült. Szóval srácok. Ez van. Na csőztök.